Fontos megértenünk, hogyha a rosszra figyelünk, amit le kell leplezni, akkor sosem érünk a leleplezések végére. Ugyanis ebben a világban olyan sok a leleplezni való, hogy nem marad idő az igazságra. Tehát aki arra adja fejét, hogy leleplezze a világ álnokságait, annak az embernek nem lesz ideje az igazságra. Ezzel nem azt mondom, hogy nem fontos leleplezni néhány dolgot, némely dolgot, amit az Úristen elénk hoz. Megmutatni annak az álnokságát, hogy milyen hamisság van abban a dologban, amit mindannyian elfogadtunk, és megszoktunk, és igaznak hiszünk. Meggyőződésem, az Úristen ezt megadja az ő gyermekeinek, hogy némely dolgokat leleplezzenek. Erről beszél Pál apostol is, hogy ne legyen részünk a sötétség, ne legyen közösségünk a sötétség cselekedeteivel, hanem inkább leplezzük le azokat. Azonban azt láthatom, és azt tapasztalhatom, hogy ez a leleplezés is vallássá nőheti ki magát. Tehát, hogyha nem vagyunk lélekben, ha nem figyelünk Isten lelkére, akkor a leleplezés magával ragad bennünket, és nem vesszük észre azt, hogy mindent lelepleztünk, mindent is lelepleztünk, kivéve azt, ami bennünk volt, ami szívünkben volt. Tehát ebben a világban annyi hazugság van, a látható világban, sőt, hogy igazából szinte minden hazugság. Tehát ezt el lehet mondani nyugodtan. De hogyha az ember mindent le akar leplezni egyenként, teljesen biztos, hogy le fog maradni az igazságról. Le fog maradni az igazság megismerésének lehetőségéről. Előkaptam álmot az éjszaka, ugyanis meghallgattam egy bizonságot. Egészen pontosan hajnalban felkeltem az első álom után, és azon egy picit töprengtem, utána visszafeküdtem, és meghallgattam egy bizonságot, ami arról szól, hogy mindenben hazudtak. És amit hallgattam abban a bizonságban, nem tudnám cáfolni. Az ellenkezőjét sem tudnám igazolni némely dolognak, de cáfolni sem tudnám azt, amit állít a kedves bizonságtevő. Azonban így feltűnt az, hogyha én arra figyelek, és arról beszélek, hogy mi mindenben hazudtak nekünk, akkor jogosan gondolja azt, majdhogy nem jogosan, mondjam azt, ez a világ, hogy megőrültem. Mert ha én szembesíteni akarom ezt a világot, vagyis az embertársaimat mindennel, amiben én megláttam a hazugságot, az annyira nagy megütközést kelt bennük, hogy hamarabb fogják azt gondolni, hogy megőrültem, mint azt, hogy igazságban járok. Érthető, amit mondok? Mert én is az elején, amikor elkezdtem, úgymond, mint igazságkereső, tapogatózni és kérdéseket feltenni, és megláttam néhány dolognak, amit igaznak hittem, a hamisságát, az árnyoldalait, akkor, hogyha én egyszerre láttam volna meg mindent, megőrültem volna. Teljesen biztos. Én azt is hiszem, hogy a kedves hallgató, aki hallja ezt a felvételt, nem kell megtudjon mindent. A hazugságokról, az álnokságokról, az összeesküvésekről, amik vannak a világban, nem kell megtudni mindent. Ez óriási teher. Én mindenkit óva intek attól, hogy akarjon megtudni mindent, mert abba bele lehet őrülni. Teljesen biztos. Isten nem azt akar, hogy megtudjunk mindent, amiben hazudtak nekünk, mert, mint mondtam, ennek sosincsen vége. Tehát nem érnénk a végére, és a lényeg elmaradna. Tehát a lényeg, az igazság elmaradna. És megtörténhet, hogy a napi 24 óránk 16 órája arról szól, hogy mit lepleztünk le, mit vettünk észre, mit láthattunk meg, és nem fog szólni 10 perc sem arról, hogy mi az igazság, az élő igazság, Isten dicsősége. Márpedig az fontos, csak az fontos,
hogy kinek milyen mértékben van szüksége a leleplezésekre, hogy meglássa azt, hogy ő milyen világot táplált mostanig, milyen világot éltetett. Én nem tudom megmondani. Mindenkinek különböző mértékben van szüksége arra, hogy megláthassa a világ álnokságát, hamisságát. Tehát mindsem, hogy az ember éltesse azt a világot, ami átok alatt van, mint tudjuk, és vakon higgyen abban, higgyen az amerikai álomnak, jobb neki leleplezni ezt a világot. Tehát jobb neki meglátni azt, hogy hogyan lett átverve a képernyők által, a szórakoztató média által, közösségi média által, az amerikai média által. Tehát jobb ezzel foglalkozni, nem vitás. Tehát mindsem, hogy az ember asszimilálódjon, belefolyjon ebbe a világba, és felemésztesse a lelkét ezzel a világgal. Jobb meglátni azt, hogy miről szól ez a világ. Mert meg van írva, hogy, tehát Jézus azt mondja, hogy aki nem gyűlölte meg aki szereti az ő életét ezen a földön, ebben a világban, nincs ahogy megismerje az igazságot. Ahhoz, hogy az ember ne szeresse az életét ebben a világban, fontos meglássa valamilyen mértékben, hogy lett ő átverve az ő feje, az ő lelke, hogy lett ő kizsákmányolva. Tehát nem beszélek én a leleplezések ellen egyáltalán. Azonban főképp a bizonságtevők figyelmét felhívom arra, hogy ebbe bele lehet regedni, és el lehet veszni benne. A leleplezésekben el lehet veszni, mert a leleplezni való dolog végtelen. Végtelen. Tehát, hogyha én arra adom a fejemet, hogy leleplezzek mindent, akkor ezt én a végtelenséggel csináljam, és akkor mikor fogom megismerni az igazságot? Hogyha folyton arról beszélek, hogy hogyan hazudtak nekem, akkor mikor fogom megismerni az igazságot, mikor fogom hirdetni Isten dicsőségét? Semmikor. Semmikor. Nem marad arra időm. Az éjszakai álomban hát azt láttam, miután visszaludtam, hogy találkoztam el a bizonságtevővel, és ő össze volt törve amiatt, amit meglátott ebben a világban. Össze volt törve, hogy hogyan hazudtak neki és mindannyiunknak. És én pedig próbáltam megvigasztalni. És megpusziltam a homlokát. Ezt tettem, de az történt, hogy miután én őt megvigasztaltam, megcsókoltam a homlokát, ő úgymond belém kapaszkodott, és én lettem az ő vigasztalója, nem Isten. Tehát én lettem az ő új Ádámja, vagy az ő új Évája, az illúziója. És meg voltam kísértve azzal, hogy ebből paráznaság lesz. Tehát engemet is az a szellemiség rabul ejtett, foglyul ejtett, és már is kezdődhetett volna előről az Ádám és Éva története, hogy hát az én kedves párom össze volt törve a sok gonoszság miatt, amit kint látott, én csak megvigasztaltam őt. Ő csak megvigasztalt engem. Hát ez történt az Édenkertben. Ádám megvigasztalta Évát, vagy Éva Ádámot, és addig vigasztalták egymást, amíg meghaltak. Ennyire egyszerű elbukni. Ennyire egyszerű elbukni. Ennyire egyszerűen meg tudjuk mi is egymást kísérteni, vagy fertőzni, olyan dolgokkal, amire nem kaptunk elhívást talán, vagy ha kaptunk is valamilyen mértékben, kaptunk elhívást, át tudjuk adni egymásnak, és könnyen be tudjuk magunkat zárni, akár az önsajnálat börtönébe, hogy igen, igaz, hogy mindenben hazudtak nekünk. Tényleg így van. Én nem kételkedek ebben. És akkor mi van? Hát ott van Isten, az ég és a föld teremtője. Ott van az Úr Jézus feltámadt, és mindenben igazat mond nekem. Mi a túróért foglalkozzak én azzal, hogy miben hazudtak nekem? Hát nagyjából mindenben. Hát egyezzünk meg. Gyertek, egyezzünk meg, hogy nagyjából mindenben hazudtak nekünk. Hát erről szól a világ ura. Nem meglepő, tehát bármit mondanak, én nem fogok meglepődni, nem is fogom cáfolni, nem is fogom bizonyítani. Persze, hazudtak. A földnek az alakja nem gömb, hanem kocka, vagy mit tudom én, banán alakú, vagy tök mindegy. Emberek, aki ezzel akar foglalkozni, most képzeld el, neki fogsz bebizonyítani azt, hogy a föld nem gömbölyű. És tegyük fel, hogy ha megvolna minden eszközöd arra, hogy bebizonyítsd, hogy a föld nem gömbölyű, akkor
tegyük fel, 2 éven belül be tudnád bizonyítani azt, hogy a Föld nem gömbölyű, de lehet, hogy neked még csak 2 napod van hátra. Hát akkor kivel csesztél ki leghamarabb? Saját magaddal. És azokkal, akik szeretnek téged, velük is kicsesztél valamilyen szinten, mert szeretnek téged és megszívelik a szavaidat, nem? És szépen kicseszünk egymással. Szó szerint. Egymást belerángatjuk a paráznaságba. Örvendek annak, hogy végül az álomban nem kellett megéljem azt, hogy akkor most egy olyan valakivel, akiben próbálom a gyermeket látni, összefekszünk. Ennek örvendek, áldom a mindenható Istent, hogy ezt nem engedte meg, hogy ilyen tapasztaljak, mert nem szeretnék én senkire, a bizonságtevőkre, de senki nem szeretnék női testben lévő embertársaimra, vagy a bizonságtevőkre pláne nem szeretnék úgy nézni, mint nőkre. Számomra egyik sem nő, nem asszony, egyik sem. Én kívánom teljes szívemből mindenkivel a gyermeket látni. De hogyha oda megyek én, mint Superman vagy Batman, hogy akkor gyere most, akkor téged én megvigasztallak, abban a helyben mi összeesküdtünk egymással. Utána már a következő lépés, hogy na hát akkor már utána is vetközhetünk, nem? Szépen egymás előtt levetközünk, ahelyett, hogy levetköznénk Isten előtt. Levetköznénk a bűneinket, teremtőnk előtt, egymás előtt fogunk szépen levetközni, és akkor vigasztaljuk egymást addig, amíg megrothadunk testben. Na, ezt csinálja az ember, Ádám és Éva. Szóval én távol álljon tőlem, hogy bárkinek is megmondja, mit csináljon. Én nem mondhatom meg, ki mit csináljon. Én bizonságot teszek arról, amit láthatta. Az éjjel, ugye, ebben az álomban én paráznaságba estem, majdhogy nem. Tehát lelki értelemben mindenki paráznaságba estem, mert elkezdtem ezt hallgatni, és hallgattam, aztán azt hiszem bele is aludtam ebbe a dologba. Aztán még néztem olyan felvételt, amit ugye, hát mostanában többször elém került egy srác, aki igen, leleplezi azt, hogy mi történik, a világ, kormány hogyan alakul meg a szabad kőművesség. Tudom, hogy van, tehát én nem cáfolom ezt egyáltalán, nem erről van szó. Csak megnézem én őt, azt az embert, hogy hogyan működik. És igen, sok mindent leleplezett és leleplez. Talán neki erre áldása van, nem tudom, ez az ő dolga. Ez az ő dolga. Azonban azt láthatom, hogy az ő leleplezéseiben, noha meggyőződésem, hogy sok minden igaz, ahogy ő mondja, leleplezi a színházat, a Shakespeare-i színházat leleplezi, azt látom, hogy ő is része annak. Tehát olyan nagy mohósággal leplezi ezt a világot, vagy leplezi le ezt a világot, hogy nem veszi észre, hogy ő is részévé vált, ő, mint leleplező, részévé vált ennek. Ugyanabban az illúzióban él a kedves feleségével, ugye hát jó kondiban van, tehát ilyen izmos csávó, meg minden, és olyan jó pofa, meg minden, és a felesége is nyílottan beszól, és akkor ketten ottan szerepelnek, meg minden, és leleplezgetik ezt a világot, ugye, leleplezgetik ezt a világot. De ugyanabban a programban működnek ők is, ugyanabban a Matrixban, mint mindenki más, mint akiket próbálnak leleplezni. Tehát nem látom azt, hogy oké, leleplezik ezt a világot, de azzal párhuzamosan ők teljes egyszerűségben élnek, nem vágynak semmire, hanem ellenkezőleg azt látom, hogy eléggé karnálisak, testiek. Hogyan legyünk egészségesek, hogyan legyen egészséges bicepszünk, meg a napnak a D-vitamin, meg emberek, ez bullshit. Tehát, hogyha én vissza kell térek a D-vitaminba, miután Istent megismertem, az ő kegyelmét megismertem, és arról kell beszéljek, hogy a napsugaraiból jön a D-vitamin, meg a mi, akkor azt mondhatom, hogy jobb lett volna, hogyha nem leplezek le semmit, hanem egyszerűen magamba szállok, és Uram, vizsgálj meg engemet, irgalmaz nekem. Na, tehát ezt látom, hogy ezek az, akik le akar leplezni, leleplez mindent, magát nem leplezte le. Pál apostol pedig azt mondja, hogy ha valamiben te hibát találsz embertársaidban, és valakit úgymond szeretetteljesen megszólítasz, vagy megdorgálsz, akkor azt leplezd le magadban először. Vagy Jézus azt mondja, hogy először a gerendával foglalkozz a kútadban, a te kútfődben, utána aztán foglalkozz a szákával a másik kútfőjében. Így van-e? És ezeknek a mozgalmaknak az a hátulütője, hogy ugyanazon a széles úton tartja az embert, mint a világ. Tehát oké, most tegyük fel, beszélünk az amerikai bankárokról, vagy a világ kormányról. Beszélhetünk róluk, hogy ők miben vannak, és miben tartják az embereket, és mit tudom én mi. Kihasználják őket.
De hogyha ugyanazt csinálom én is, az én értékrendem ugyanaz, nem vágyok az egyszerűségre, a teljes egyszerűségre, nem vágyom arra, hogy nekem legyen semmi itt a világon, nem kell nekem semmi ebből a világból, semmi az igatt a világon. Atyám jelenléte nekem bőségesen elegendő, sőt, még hogyha megengedi azt, hogy akár szenvedjek is az igazságét, hát hadd szenvedjek. Úgy sem akarok semmit sem megtartani ebből a világból. Itt kezdődne a szabadság körülbelül. De nem kezdődik el. Tehát sok csatorna született és haltak meg, múltak el, amelyek úgymond lelepezték a világot, és kiégtek. Egyszerűen kiégtek, és visszamentek a világba. Tehát leleplezték éveken keresztül a világot, leleplezték a vallást, leleplezték a kereszténységet, lelepleztek mindent, és miután mindent lelepleztek, magukat nem leplezték le, visszamentek a világba, és szépen meghíztak. Visszakőéredtek a világba. Hát akkor mi a túrót ért az egész leleplezés? Semmit. Nem ért semmit, emberek. Ennyi. Szóval megláttam az édenkerti elbukást, éjszaka, ugye, hogyan tudtunk volna szépen a kedves bizonságtevő barátommal elbukni. Egymás szépen megvigasztaljuk, mert ugye mindenben hazudtak, akkor mi vagyunk ketten ártatlanok. Én teljesen ártatlan vagyok, és ő is. És akkor egymást belevigasztaljuk a halálba, a rothadásba. És megmutatom, hogy mit mond Jézus erről a dologról. Nem biztos, hogy teljesen érthető számomra is, amit ottan mond, de nekem ezt jutott eszembe a Szentlélek jelenések könyvében, van egy rész. Beteszem a képernyőre is. Azt mondja az Úr Jézus a jelenések könyvének a 2. fejezetében, a 24. bekezdésben, hogy néktek pedig azt mondom, és a többieknek, ugye, akiknél nincsen tudomány, és akik nem ismerik a sátán mélységeit, amint ők nevezik, nem vetek reátok más terhet. Tehát nem akar minket az Úr Jézus leterhelni. Nem vetek reátok más terhet, hanem ami nálatok van, azt tartsátok meg addig, amíg eljövök. Tehát nem akar minket ő agyon terhelni azzal, hogy leleplezünk azt, hogy tulajdonképpen a hangyák nem is úgy szaporodnak, mint ahogy gondoltuk, hanem teljesen másképp szaporodnak. És olyan sok leleplezni való, tehát végtelen emberek. A sátán mélységei a végtelenben nyúlnak. Valaki ezt érti, felfogja, hogy miről beszélek? Miről próbálok beszélni? A leleplezéseknek sosincs vége. A leleplezésnek nincsen vége. És azt mondja az Úr Jézus, hogy ő azt mondja nekünk, azt javasolja, hogy akiknél nincsen meg ez a tudomány, ez a hamis tudomány, és nem ismerték meg a sátán mélységeit, ne is ássanak lefelé tovább, nem kell tovább ásni lefelé. Volt olyan, hogy mélységekről beszélt valaki elég sokat, és mindig a mélységekről beszélt, és én szégyellem magamat, hogy én is annyira nánó voltam, annyira tökéletlen voltam, hogy nem tudtam orba ütni, nem a kezemmel, hanem a Istennek a beszédével, kitérő karddal. Hogy várjál, barátom, én megértem, hogy mélység balra, meg mélység jobbra, de Isten a magasságról beszél nekünk, hogy ismerjük meg az ő dicsőségét, és amit szükséges, ő le fog bennünk leplezni mindent. És ugye folyton a mélységekről beszélt, és tényleg olyan mélységekbe lement, hogy Isten könyörüljön rajta. Én hiszem, hogy Isten nem engedte el a barátomat, és imádkozom érte. De nem tudom elfelejteni, nem tudom figyelmen kívül hagyni, hogy a mélységekről beszélt, és hogy ez miért vele történt, és miért nem velem. Nyugodtan velem is történhet volna, mert én is az a mindset, az a gondolkodás ott van bennem is. Tehát minden nyomorúságában, minden bűnében, nyomorúságában, tévegésében magamra ismerek. Én is nyugodtan kerülhettem volna abba az állapotba, sőt, kerülhetek abba az állapotba, mint ő. Az Úristen mostanig megkímélt azért, hogyha már csinálom ezt a szolgálatot, akkor tudjam azt úgy csinálni, hogy kell csinálni. És a kedves barátaimba, vagy a bizonságtevőkbe, vagy volt bizonságtevőkbe, vagy az ellenségeimben ismerjek magamra, tehát ismerjem fel a tévegést, ami ott van bennem is. Ismerjem fel, mert ha a barátom tévegett, akkor ő téveget értem is, miattam is, és értem is tévegettő. Mert én minden nyomorúságában magamra ismerek, azt kell mondjam. Nincs időm követni az ellenséges emberek vagy csatornáknak a tevékenységét.
De volt olyan, hogy megnéztem, és azt kellett mondjam, hogy te igaz, amit mond. Hát engemet, hogyha ő vádol, ő jogosan vádol, én a testemben felismerem azokat, amiről beszél. Megvan a hajlam bennem a hatalmaskodásra. Megvan a hajlam bennem arra is, hogy én is alapítsak egy ilyen kis birodalmat magamnak, egy ilyen gyülekezetet tegyük fel, vagy valamit, és olyant csinálják, hogy Isten engemet nem kér. Tehát jogos a vád, tehát inkább engemet vádoljanak kívülről, mint sem, és szívleljen meg a vádakat. Szívleljen meg, mint sem, hogy megtörténjen az, amivel vádolnak. Tehát sokkal jobb nekem látni azt, hogy engemet mivel vádolnak, mint sem, hogy azt meg kelljen éljen, megtörténjen velem. Az én gonoszságom, hitványságom miatt. Mert megvan bennem a hajlam test szerint, megvan a hajlam bennem mindenre. Tegyük fel a pedofiliától elkezdve egészen a hatalmaskodásig, hogy én is, mit tudom, egy ilyen Hitler legyek, vagy egy diktátor. Tehát abszolút mindenre képes vagyok emberek, mindenre. Uram, irgalmaz. Test szerint én mindenre képes vagyok. Szóval nem kell a sátán mélységeit kutatni, mert azt a mélységet, amit szükséges meglátnunk, Isten megmutatja. De hogyha én kutatom és túrom és kutatom a trutyit, akkor ne csodálkozzak, hogy bűz vesz körül. A bűz felveszi az életemet és elcsavarja az orromat. Ne csodálkozzak azon. Így van-e? Tehát hangsúlyozom, senki ne forgassa ki a szavamat, én nem beszélek a leleplezések ellen, mert helye van. Helye van annak, hogy beszéljünk a bűnről. Beszéljünk a bűnről, az ítéletről, az igazságról. Mind a háromnak fontos helye van. Csak mi történik Amerikában, hogyha valaki csak az igazságról beszél? Jaj, Isten a feltétel nélkül szeretet, meg a kegyelem, meg az elragadtatás, meg felmenjünk, meg lejövünk, meg nem tudom én mi. Erről beszélgetünk, és ebből lesz egy ilyen mézeskalács házikó. Nem egy ház, nem egy ilyen mézeskalács ház, ilyen meseház. Nagy hazugság lesz belőle. Mert elhagytuk az ítéletet és a bűnt. Arról nem beszéltünk. Ha beszélünk a bűnről és az ítéletről, és elhagyjuk az igazságot, akkor abból lesz egy újabb mózesi vallás. Lesz egy újabb, mit tudom, egy kriszlám, gyergyói kriszlám például, meg lehet csinálni ezt nagyon könnyen. Kivesszük az igazságot, és akkor arra törekszünk, hogy itt a földön, fogcsikorgatva csinálunk jól mindent. Pedig nem lehet, lehetetlen. És akkor létrehozzuk a kriszlámot Jézus nevében. Elhagyjuk az igazságot, a mennyek országát, marad a törvény, és az ítélet, meg az ijesztegetés, pedig helye van annak is. Helye van mind a háromnak emberek. De ezt ki tudja, hogy milyen mértékben van helye az én beszédemben az igazságnak, az ítéletnek és a bűnnek? Hát Isten tudja, én nem tudom. De az agyam az átcsesz engemet, azt át tud engemet cseszni, teljesen biztos. Hogy én túlzásba vigyem valamelyiket. Ezotéria, New Age, modern kereszténység, igazság, mennyország, Isten szeret, mindig veled van, bármit csinálsz, mindig veled van. Ezt mondta korábban a barátom, ezáltal átverte, úgymond az ő barátait. Mert igaz, amit mondott, csak Isten próbálta a felszínre hozni az ő bűneiket, ami miatt problémák voltak az ő házukban. Súlyos problémák voltak. És hallották Istentől a figyelmeztetést, de hallották a másik helyen azt, hogy Isten mindig veled van, és ő téged mindig szeret, és mit tudom én mi. És a figyelmeztetés figyelmen kívül hagyták, és szinte meghalt az egyik szereplő. Ennyi, amikor az ember agyból próbál akár szeretni, ja, Isten mindig veled van, minden mozdulatodban benne van. Hazugság, emberek, hazugság. A másik véglet a törvénykezés, az is hazugság. Két brutális véglet, emberek. Félelmetes véglet mind a kettő. Tényleg, Uram, irgalmaz, könyörüljön rajtunk, hogy legyen szent lélek a mi szívünkben. Ha nincsen bennem szeretet, semmi vagyok. Oké. Lelepeztem mindent, lelepeztem az amerikai kormányt, lelepeztem a kereszténységet, le van minden leplezve, még magamat is lelepeztem, meg is ostoroztam magamat, és a szeretettel mi a helyzet? Semmi. Mi az? A szeretet vajon mi? Fogalmam sincs. Én már lelepleztem mindent magamban, kívül, Amerikában, Vietnámban és mindenhol. De szeretet zéró, mert az agyalás kiölte belőlem a lelket. A másik véglet ugye a szeretet, ugye az érzelgőség, igazság nélkül. Úgyhogy van amire odafigyelni. Kedves utitársak, bajtársak, bizonságtevők, mindenki, igazságszeretők, van amire odafigyelni. Mert látom, hogy ilyen végletek vannak, hogy a nagy leleplezők, a legnépszerűbb leleplezők úgy is hívja magát a srác, hogy the fittest flat earther, vagy valami ilyesmi. A legfittebb laposföldes.
Tényleg frappánsan beszél, van benne humor, meg minden, és olyan jó, elmondja, és tényleg vannak olyan dolgok, amiket nem is tudsz megcáfolni egyáltalán. Hiszem, hogy úgy van, ahogy mondja. De hogyha ő is a csapdában benne van, a testiség csapdájában, teljesen testben van, az asszony folytontan belezi, okoskodik az ő fejébe, meg mit tudom én mi, irányítja őt, manipulálja őt, testiek a testét élnek, a fit testét élnek, hát akkor az amerikai álmot élik. Hát pont azt csinálják, amire a sátán akar, amit a sátán akarja, hogy csináljanak, nem? A testben vannak, a testét élnek. Persze hisznek a Jóistenben is, hát minden Móriczka is hisz a Jóistenben. Az ördögök is hisznek a Jóistenben, félik is őt. Szóval azt hiszem, hogy elég érthetően el tudtam mondani a lényeget. Remélem, hogy követhető volt. Legalábbis. Az Úristen mindenkinek egyenként beállítja azt, amit le kell leplezni az ő szívében elsősorban. Mert én hiába lepleztem le a pápai hatalmat, ugye, a vatikáni hatalmat, meg Donald Trumpot, lelepeztem mindent. Én úgysem azzal kell számolni, hogy Donald Trump mit csinált, mennyit lopott, vagy Donald Viktor. Mennyit lopott, vagy mennyit tett zsebre, mennyit adott Lőrincnek, meg Bistikének. Én nem azzal kell számoljak. Én, hogyha ma este meghalok, vagy ma délután meghalok, én azzal kell számoljak, az én szívemben mi van. És miért nem azt vallom meg inkább, hogy emberek, én így éltem mostanig, ebben éltem. Ott volt a Jézabel benne, tudtam én is csábítani, akár az izmommal, akár a vagányságommal, bármivel, akár a szépségemmel, ugye a formás testemmel, a parfümömmel, és éltem az amerikai álmot. Miért nem erőlt ezek? Nem egyszerű volna, hogy mindenki legyen arról bizonságot, hogy ő mit csinált személyesen, ő hogyan tartotta benne saját magát, vagy őt hogy csapta be a világ, és mik az ő legfőbb bűnei, amivel ő be lett etetve, mert ő azzal kell elszámoljon. Persze beszéltünk arról is, hogy volt-e ember a Marson vagy a Holdon. Beszéltünk erről. Kezdésnek nem rossz. Tegyük fel. Kiinduló pontnak, hogy te. Szerinted az tényleg úgy volt, hogy 60 évvel ezelőtt voltunk a Holdon, azután sehol semmi, azután csak ilyen múvik vannak, ilyen kaputiboros múvik vannak. Igen, beszéltünk erről. De mi nem beszélünk arról, hogy mit veszek észre saját magamban. Például Isten hogy mutatta meg, hogyha én figyelmetlen vagyok, akár a barátaimmal szemben, ha fölöslegesen tracsolunk, vagy bratizunk, ugye, mint bizonságtevők, akkor az már is paráznaság. Férfi között, nő között. Tök mindegy. Egymást kezdjük vigasztalni, és Istennek a szava elmarad. És akkor létrehoztunk egy újabb vallást. Már is. És azt hiszük, hogy mi jobbak vagyunk, mint a katolikusok, vagy a reformátusok, de közben nem. Ott fogunk találkozni, ott a süllyesztőben. Katolikusokkal, reformátusokkal, és mindenkivel. Miközben azt gondoltuk, hogy lelepeztünk mi mindent, de hogy is. A legeslegfontosabb leleplezni való az a szívünkben van, a mi szívünkben. Azt kell leleplezzük, hogy minket személyesen mi választ el Istentől, miért nem tudjuk azt a munkát úgy csinálni, hogy Isten minket megbízott azzal, mert volna szükség rá, igény az volna, mert sokan az itt meg vannak recsenve, sokan betegek, sokan haldokolnak, sokan békétlenek, sokan depressziósak, nincs aki beszéljen velük, mert mi beszélünk a laposföldről, vagy a banánföldről. Akkor. Na, én nem távol tőlem, hogy valakinek megmondjam, mit csináljon. Egyszerűen elmondom a bizonságomat, nem akarom a világot megváltoztatni, a barátaimat sem akarom megváltoztatni. Egyszerűen ezt kaptam álomba, lelkileg parázaságba estem, testileg nem történt meg, hál' Istennek, mert kellemetlen volna egy olyan személlyel paráználkodni, akár álomban is, aki nekem, ugye, gyermektársam, úgy kívánok tekinteni rá, mint gyermekre, nem akarok én már senkit sem gyömöszölni, sem előről, sem hátulról, jól laktam vele. Lélek szerint, aztán test szerint a disznóhoz képes mindenre. A disznónak az minden megy. De nem szeretnék lélek szerint tényleg, vagyis nem szeretnék visszamenni oda, ahol voltam. Hatalmas szabadság az, hogy bármikor bárkit megszólíthatok nemtől, függetlenül ugye, mert nincsenek nemek. Hiszem, hogy Isten gyermekeiben ők lélek szerint ők nem nemesek, hanem igenesek, úgymond. Tehát ők igenben vannak, Istennek az igéjében vannak, hatalmas szabadság. Az, hogy nem féltékenyedik, hogy na már megint, mit tudom én, miért beszéltél valakivel, mit tudom én, miért hívtad fel Kingát, vagy miért beszélgettél Viktóriával. Nincs nekem ilyen, tehát bármikor szabadon beszélgethetek, ha Isten engem megszólít, akkor valakit felhívhatok, megkeresetek, senki nem fél
Tökéletes szabadságom van. Egyetlen okom lenne csupán a házasságra, a testiség. Hát abba haltam bele félig testiségbe. Most akkor miért? Hogyha Isten ad nekem békességet lélekben, és meg tud óvni attól, hogy visszamenjek a régibe, akkor miért kísértsem őt? Nincsen semmi értelme. Így van-e? Mellesleg, hogyha le is leplezünk valamit, akkor annak úgy van értelme. Például tegnap megnéztem egy olyan srácnak a videóját, néha megnézem, amit feltesz, és csodálkoztam már többször is, hogy azt hiszem több mint 2 milliós követői tábora van. Csodálkoztam azon, hogy valami ott nem kell stimmeljen, hogyha ilyen sokan követik, és azt kell mondjam, hogy te biztos, hogy nem lát mindent helyesen, sőt, van, amit látom, hogy nem lát ő. Valamit én nem látok, valamit ő nem lát, látom, hogy mi az, amiben tévelyek, de azt kell mondjam, hogy olyan tartalmakat tesz fel, ami hasznos tartalom. Ahhoz képest, hogy milyen sokan követik, hasznos tartalom, és ő is megjátsza. Figyelj meg, hogy hol van értelme a leleplezésnek. Ő is megjátsza, hogy akkor most leleplezi, mit tudom én, vagy beszél valamelyik színészről, vagy valamelyik celebről, vagy valamelyik botrányról, de csak azért beszél arról, hogy azáltal beszélhessen az igazságról. Elmondja az evangéliumot. Tehát bármilyen témát meg lehet ragadni, akár a Titanicnak az elsüllyedését, vagy a holdra nem szállást, vagy a holdkorosságot, már bármit meg lehet ragadni, hogy beszéljünk az igazságról. Arról, hogy az Úristen mit tett értünk, hogy minden bűnért a fizetség a halál. Tehát a bűn, az életellenességnek a következménye a halál. Ha bennem, a lelkemben életellenesség van, bármi, a legkisebb is, az életellenséggel vagyok, ezért a halál felé tartok. És Isten azt tette értem, hogy a bűneimért járó büntetést magára vállalta, testélet Jézusban, és magára vállalta az én bűneimet. Mert az örök törvény, a bűnért jár a büntetés, úgy az Ószövetségben, mint az Új Szövetségben. Tehát ítélet jár a bűnökért, amit a szívünkben halmoztunk. Ezért fontos leleplezni azt, ami a mi szívünkben van. Az, hogy a holdon mennyire lehetne pityókát termeszteni, nem tudjuk, nem annyira fontos, de a szívünkben mi a helyzet? Azzal kell mi elszámoljunk. Tehát fontos, igenis fontos leleplezni, hogy a mi szívünkben mi van, az én szívemben mi van. És arról lehet nyugodtan beszélni, hogy mit halmoztam. Mert az rám hozta az ítéletet. A bűn, a bennem lévő bűn rám hívja az ítéletet. És az lehet betegség, lehet nyomorúság, lehet tragédia, katasztrófa, akasztófa, minden lehet. Ez mind a bűn következménye. És az Úristen nem akarta, hogy elveszek a bűneim miatt, ezért ő testé lett. És engedte, hogy őt teljesen ártatlanul meggyalázzák, kigonyolják, szembe köbdössék, megkínozzák brutálisan. Ez szót nem szólt, mint a bárány. Ez szót nem szólt. Engedte, hogy megöljék, és azt mondta, hogy atyám, bocsássál meg nekik, nem tudták, mit cselekednek. Elvégeztetett. Tehát ő, mint ártatlan, magára vette a büntetést, ami nekem járt volna. Mert hogyha minden bűnömet számon kérik, amit én valaha elkövettem mostanig, nekem azért fizetni kellett volna. De miből? Nem volt amiből, csak a lelkem maradt. Csak a lelkem. A lelkemmel kellett volna fizessek. Örök rabság, örök kárhozat, örök gyötrelem emberek. És ő bűntelenként vállalta a büntetést. Tehát helyettem bűnhődött. Ő nem volt parázna, nem is lopott, nem volt nagyképű, nem hazudott, tökéletes volt. És azt a büntetést vette magára, ami nekem járt volna. Erről beszéltek nyugodtan, erről fontos beszélni. Ezért a büntetés nem sújt le rám, tehát a harag úgymond, Istennek a haragja nem sújt le rám, mert Istennek a haragja mindenkit elér, mert a bűnért jár a büntetés, és ő magára vette. És egy diák azt kérdezte azt kell mondjam, hogy egy tisztelelkű amerikai bizonságtevőtől, pásztortól, hogy de ez hogy lehetséges, hogy egyetlen embernek a kínszenvedése elég mindenkinek a bűnei bocsánatára. Ez hogy lehetséges? Azt mondja, nagyon jó kérdés. Ez úgy lehetséges, hogyha mérlegre teszünk mindenkit, a mérlegnek az egyik oldalára felteszünk mindenkit, akár az apostolokat, a profétákat, vagy a magyarokat, az amerikaiakat és mindenkit a mérlegnek egyik tányérjára feltesszük, és a másik
tányérára rátesszük azt az embert, azt az egyet, aki teljesen bűntelen volt, ő értékesebb, mint az összes többi együttvéve. Tehát ő át tudja billenteni, tudja ellensúlyozni a mérleget. Mert az összes többi, aki a mérlegnek a bal oldalán van, ők bűnöztek, mint én is és mindenki. Jobb nem volt tökéletes, Ábrahám nem volt tökéletes, József sem volt az, Dávid, senki nem volt az, senki. A legjobb emberek sem voltak tökéletesek. Ezért a halál rajtuk volt. Meg kellett halljanak. Tehát az összes ember elveszett, meg kellett halljon. És Jézus nem kellett meghalljon, de mégis meghalt. És feltámadt. Ő a tisztaságával ellensúlyozza a világ összes emberének a bűneit. Ő egyedül többet nyom a mérlegen, mint az összes többi együttvéve. Így tudja ő ellensúlyozni a világ bűneit. De ehhez szükséges az, hogy mindenki egyenként meglássa, hogy ő hol vétkezett, az ő szívében mi van, milyen bűnök vannak az ő szívében, mit halmozott egész életében, hogy belássa, meglássa és belássa, őszintén megbánja, hogy igen, ezt tettem én most 2 éve, ezt tettem gyermekkoromban, és Isten ezeket felhozza bennünk, amiket mi halmoztunk, rátettünk a lelkünkre, hogy értsük meg, hogy oké, Jézus meghalt mindenkiért, de konkrétan bennem mi van. Rám nézve csak az számít, hogy bennem mi van, ami miatt neki meg kellett halnia. Mert ha meglátom, hogy bennem mi van, ami miatt neki meg kellett halnia, akkor azért ő kifizette a váltságdíjat. Amit én megláttam magamban, bűnt, azért ő kifizette a váltságdíjat. Ami nekem fájt, mint bűn, a saját szívemben, amit én követtem el, a családommal szemben, feleségemmel, férjemmel szemben, szüleimmel, testvéreimmel szemben, amit én megláthattam és fájt, ami nekem fájt az én bűneim közül. Na azt fizette ki, azért fizette ki a kártérítést Jézus, a váltságdíjat, amit megláttam. Amit nem láttam meg, azért nem fizette ki. Hát akkor a leleplezés hol kellene kezdődjön, vagy legalább véget érjen? Hát bennem, az én szívemben, hogy mindent meglássak, hogy én mit tettem. Mert csak így van értelme a megváltásnak. Hát engemet Isten nem fog számon kérni Donald Trump bűnei miatt. Maximum, hogyha valamit láttam, és valamit a szívemre helyezett, hogy arról beszéljek, azért számon kér persze. Kaptam álmot vele is, el kellett mondjam azt, hogy milyen szellemiséget képvisel, milyen szellemiségbe viszi bele a magyarokat, arról beszéltem. Azért én számon ezek kérve, teljesen biztos, hogy a munkámat helyesen végeztem-e. Rendesen végeztem az én munkámat. Azonban legfontosabb mindenki számára a saját szívében lévő rendszernek a leleplezése. És ezen felül, amit ad a mindenható Isten, Putyinról, vagy akár Viktor Trumpról, el lehet mondani azt is. Miért is ne? De olyan mértékben, ahogy adja a mindenható Isten, ne kísértsem Istent, hogy én kutatok és ások lefelé. Mert a lefelé ásásnak nincsen vége, emberek. A pokolnak nincsen legalja, nincs legalja. Van lejjebb és még lejjebb. A tűzben is van lejjebb és még lejjebb, emberek. Úgyhogy ne kísértsük Istent. Nem azt mondom, hogy valaki ezt vagy azt csinálja. Mindenki csinálja azt, amit mond neki a Szentlélek. Nekem például paráznaság volt, hogy avval a témával foglalkoztam. Nekem volt amivel foglalkozni, mit avval a témával foglalkoztam. Elkezdtem hallgatni, és akkor jó, hogy nem hívtam fel, hogy gyere, mert megvigasztallak. Aztán majd megy tovább az Ádám és Évának a álmok futása. Lényeg az, hogy a kártérítés minden kárért, amit én okoztam, ki van fizetve. Hogy én szabad legyek. Azokkal a károkkal kell szembesüljek, amit én okoztam. Embertársaimban. Az élettel szemben. Azokét kéne én fizessek a lelkemmel. És ezt a kártérítést fizetek ki a mindenható Isten Jézus Krisztusban. Ehhez azonban fontos meglátni, hogy én milyen károkat okoztam embertársaimban. És azokkal elszámolni. És azokra kérni Isten kegyelmét, hogy bocsássa meg, oldozzon fel minket teljes mértékben. Minden bűnünk alól. És arról nyugodtan lehet beszélni, teljesen nyilvánosan, a házedőkről is. Mert sokan vannak megkötözve hasonló bűnökkel, mint te. Teljes szívemből kívánom, hogy a Krisztus beszéde és a mindenható Isten örömmel lakozzon bennünk gazdagon, minden bizonságtevőben, főképp akik végzik a munkát. És mindenki végezze úgy. Tehát lehet, hogy a kedves bizonságtevő barátom nem is tévedett, ő csak végezte azt, ami neki arra van végessége, csuppancsa. De én nem paráználkodhatok olyan dolgokkal, ami nem az én dolgom. Ennyi.
Egyébként azt hiszem, hogy ő is kapott az Úristentől figyelmeztető álmot arra vonatkozóan, hogy ne vigye túlzásba, ne tolja túl ezt a témát, mert az nem lesz hasznos az ő lelkire nézve sem. Sőt, ártalmas is lehet. Kívánom, hogy szívlelje meg ő is és mindenki ezt a felvételt, és tényleg a Krisztus békéje és Atyánk öröme lakozzon bennünk gazdagon, és mindenki tudja a munkáját tisztességesen végezni a szőlőben, az aratásban, mint bizonságtevő, és ne helyezzünk egymásra nagyobb terheket, mint amit Isten ránk helyez. Erre figyeljünk oda. Ingyen kaptátok, ingyen adjátok. Dicsértessék az Úr Jézus Krisztus minden szavunkkal, minden cselekedetünkkel.